Sziasztok! Nagy Kornél vagyok, és ebben a videóban a sorozat, illetve ismétlés számokról fogok beszélni. Ha érdekel, tarts velem! Az, hogy hány sorozatot, illetve hány ismétlést kell elvégeznünk egy edzésen, vagy éppen egy edzésblokkon belül, teljes mértékben a céljaink függvénye. El kell döntenünk, hogy mi az aktuális célunk. A célunk lehet erő, vagy éppen izomnövelés. Amennyiben a célunk inkább az izomnövelés, úgy egy alacsonyabb intenzitás mellett van szükségünk több ismétlés, illetve több sorozat végrehajtására. Hogyha a célunk inkább az erőnövelés, úgy magasabb intenzitással, értsd, magasabb súllyal kell, értelemszerűen kevesebb sorozatot, illetve ismétlést végeznünk. A táblázat első oszlopa az intenzitás százalékát jelöli. Ehhez szükségünk van arra, hogy tudjuk, mennyi a rezisztencia maximumunk, vagyis mennyi az a súly, amivel képesek vagyunk még egyetlen egy szabályos ismétlést végrehajtani. Tehát első lépésben szükségünk van egy legalább megközelítő értékre a rezisztencia maximumainkkal kapcsolatban. Tehát ha mondjuk 100 kilóra becsüljük a guggolás maximumunkat, akkor, hogyha 90%-on szeretnénk dolgozni, akkor az értelemszerűen 90 kg-mal kell, hogy történjen. A második oszlopban azt látjuk, hogy egy adott sorozaton belül hány ismétlést kell végrehajtani az adott intenzitás százalékkal. A harmadik, illetve negyedik oszlop pedig abban segít, hogy összesen hány ismétlést kell elvégeznünk az összes szérián belül. Nézzünk tehát egy példát, hogyha mondjuk célunk az izomnövelés. Hogyha az izomnövelés a célunk, akkor érdemes egy 70-80% környéki intenzitással dolgoznunk, ami egy 100 kilós rezisztencia maximumnál értelemszerűen 70-80 kg-nak fog megfelelni. Ezzel kell majd elvégeznünk 3-6 ismétlés sorozatonként, összesen pedig 18 ismétlést. Hogyha kiszámoljuk, ez azt jelenti, hogy összesen 3-4 sorozatot fogunk elvégezni ahhoz, hogy összejöjjön ez a 18 ismétlés. Ha pedig célunk az erőnövelés lesz, akkor mondjuk számoljunk egy 90% környéki intenzitással, vagyis az előző példánál maradva 90 kg-mal. Itt a második oszlop szerint 1-2 ismétlést végzünk sorozatonként, az optimális ismétlés szám pedig összesen 4 ismétlés lesz, vagyis 2-4 sorozatban végzünk el 1-2 ismétlést. Remélem hasznosnak találtátok ezt a kis videót, hogyha tetszett, és szeretnétek még hasonlókat látni, kérlek iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, sziasztok!